Na jó reggelt mindenkinek, Mester bácsi újra itt van. Na, menjünk valamerre. Ezen a szép reggelen. Csip csip csip. Anyád. Jönk fürdeni. Este nem fürödtem, bakker. Olyan büdösen feküdtem le. Juhú, gyerekek. Főleg, hogy előtte még izébe voltam. Mentem kukázni. Ez meg mi a szart keres itt? Ja, levágjuk. Gyere disznó, gyere, gyere! Vaskarddal, könnyű. Anyád. Hú, bakker, elgyűjtés. Ez kicsit konkrét. Már nem azért. Ja, várjál. Egy picit. Bejövünk a menübe, mert levettem a hangot. Úgyhogy már jó. Na most már nagyjából hallani. Akkor... Most miért ide jöttem be? Hol van? Ez meg... Gyerekek. Ma másnapos vagyok, ahogy látjátok. Minden összejön nekem. Még tűzjátékozni is fogok, gyerekek. Csak nektek. Ehhez ilyen szar is kell, ilyen világító pálcika. Egy tűzjáték. Gyönyörűséges tűzjáték. Arra Fadi! Szép volt. Megnézem még mennyi van bennük. 12 darab, hogy hagyjál meg. Kecske. Kecske, Géda, FC, szar az egerem. Itt látjátok itt a... Itt már le van. Fele már megvan. Pontosan a fele, csak tetőnél van több. Lebontják ezt a kis garást. Nekem meg itt van az én gyönyöröm. Jaj, a sluszkulcsot meg ott hagyom. Hajjá, ilyen. Csicska. Mi a szart nyávogsz? Ja, köszönsz. Kuszavasz. Kutyák meg itt éhen döglenek. Nem adok nekik kaját. Ezt a szart kirakjuk. Itt a répa. Nem akar bejönni a kocsim. Aztán itt mendegédik el össze-vissza. Kecske. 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 Csak azért is kecske. Indulják kifelé, te csicska. Fordulj. Fordulj az anyád. Na mehetünk. Induljál már. Induljál, te csicska. Kamastus maskus. Kamastus maskus. Menjél. Nagy lerobbanjai tud közbedik már. Laggolok. Laggolok, mint állat. Kanyar. Picike. Na, hogy vagytok ti közben a sulival? Én nem jól. Eddig se voltam, nem is leszek. Jóba a sulival. Remélem, ti még sokáig fogtok járni. És azt is, hogy én nem. Itt ezt a rohadt autópályát nem tudják megcsinálni. Na bakkani, meg beálltok itt a izébe, mert nézelődni akarok. És... Szálljál már ne! Anyádat. Nagyon belevitt a vízbe. Csókolom! Nincs itt senki. Cső. Megérte ide jönni. Istenem. Malasz meg menekül. Kanyar. You don't say. Húj. De már lassul. Amúgy a kanyarra lassult volna.
Kis okos. Ez kecske, látjátok -e? Ez kecske. Ez igazi kecske. Meg a laggolás is kecske. Na bakke. Kanyarodj. És stop. Ó, Istenem. Nem jöttek új autók? Szomszédom. Itt még nyitva van. Nem jött a helyére új autó. Hát akkor induljunk szerintem. Vicc. Alig bír menje, mindjárt lerobban ez az Audi. Kellett nekem megvennem 8 millióért. Ford Focus-szal jobban mennék. Ennek csak mennyi volt az? Várják. 1,5 millió. 2. Anyádnak lassulja. Te kecske. Vízú van kecske, menjél már. Menjél már, ha mondom, menjél már. Menjél már. Megáll, Istenem. Kirakom az elakadási jelzőt, azt itt hagyom. És lerobban, hát ez nem igaz. Nem leparkolok, azt itt hagyom, nem érdekel. Cső. Hát ma összejön minden. Mert megcsapott az autó. Hajjá, ilyen. Lerobbant egy Audi A4-es. 8 millió volt a kocsi. Hát ez nem igaz. Ezt nem hiszem el. Most mérgembe ide jövök. Várjál, arról kiveszek egy ízét. Nincs itt talán, hogy rohadjon meg, de itt van, bocs. Leveszek egy boltot, meg egy csákányt, azt lebontom ezt a szart. Már csak ezzel lehet. Fúj a szél, Dimitri Lénáról mesél. Hallgatom. Léna a ágyamon. Hoppá, profi vagyok, Superman. Csak besegítek a munkásoknak. Beültetjük. Beszarjuk egy csúrára. Majd benne a fű, azt kész, cső. Fú. Itt meg be kéne osztani.
így jó lesz. Akkor ez egy szép garázs nekem. Mindjárt lemegy a nap. Valamit kéne építenem szerintem. Gyorsan. Ezt csak hülyeségből csinálom. Unom itt magamat miattatok. Nem tudom, mi értelme van. Szerintem elgoldozok, mert itt ma vissza nem jönnek innen az emberek, szomszédok, úgyhogy itt egyedül nem tudok meglenni. Mindegy, meglátjuk, mi lesz ebből. Na, sziasztok!